A megrendelés tervezéséhez készült egy új táblázatformátumú, úgynevezett megrendelő 2.0-ás verzió, amit a Facebook oldalunkon le lehet tölteni, facebook.com/TS Debrecenben, vagy e-mailben általában az aláírás alatt ott szokott lenni a Facebook elérhetőségünk, és az a mappa is, amiben ez a megrendelő kód, és most a 2.0-ás verzió van, tehát ez letölthető. A linkre rákattintva ideig kellene eljutni, hogyha a Google mappában is vagyunk. Hogyha itt vagyunk, akkor a lefele nyíllal, a letöltés nyíllal kellene letöltni számítógépre, tehát ez online nem kitölthető. El kell menteni megfelelő helyre, tehát ahol tudod, hogy megtalálod később is, és utána ezt megnyitva rögtön lehet látni a részleteket, hogy hogyan működik. Itt most egy ilyen teszt megrendelést fogunk kitölteni. A lényeg, hogy a tanácsadó számát mindenképpen be kell írni. Itt most egy tehát 9 jegyű szám, mindenképpen ezt nézzük végig, hogy az legalább a 3x3 szám megvan, és hogy helyesen legyen kitöltve. Ez a legfontosabb, hiszen ezzel tudjuk egyértelműen azonosítani a vásárlót. A szponzor számát ide be lehet írni azt is, ám de bár ez már nem kötelező, csak segít, hogyha esetleg valami elírás történt volna, illetve itt a tanácsadó száma mellé egyenesen mellett a nevét is be kell írni, szintén, hogyha elírás történt, akkor ez legyen egyértelmű, és egy dátumot, tehát a mai napot például beírjuk, 23-a, még itt november van, de ez a táblázat már, illetve ez a megrendelés tervező, ez már a decemberi akciókat is tartalmazza. Nézzük, hogyan működik. Itt egy kis sugó is ide került, hogy ár és kódlista, itt az árlista fülön található, tehát itt találod meg azt, hogy milyen kódot kell beírni, mert ahogy itt olvashatod is, csak az ott található kódok használhatók, azaz például az A01 kisbetűvel is lehet írni, tehát ezt egy segítség, azért nyomok egy Entert, és már is beírja. Itt még a darabszámot ne felejtsük el, tehát ha mondjuk 2 darabot szeretnénk ebből vásárolni, akkor ez nekünk ki is számolta, mennyi pontérték, mennyi forint. Így sorba szépen kitölthetjük a továbbiakat. Hogyha nem tudjuk valaminek a kódját fejből, természetesen hát nem várjuk el senkitől. Itt van ez a táblázat, be lehet írni mondjuk a kitozánnak A12, és ahogy haladunk lefele, a készülékek is az árlistának megfelelően, ahogy az árlistában hivatalosan kiküldik, így sorban minden megtalálható, és a legvégére tettük, ezek ilyen saját kódok már, amit ebben a táblázatban külön működnek, az akciós termékek is, tehát azzal is tudunk dolgozni. Visszamegyünk, tehát kinéztük, hogy a melyik terméket vesszük még meg, megrendelő fülre átmegyünk, A12, látjuk, hogy nem számol vele, akkor valami hibázik, tehát a darabszám hiányzik, így van. 81 pont, hát ha megnézzük most az aktuális akciókat, többnyire 100 ponthoz, 125 ponthoz vannak igazítva, de ha ez mondjuk egy új belépő, akkor tudjuk, hogy regisztrációt is kell ide rögzítenünk, regisztrációnak a száma R01 kódja, hogyha kézikönyvvel, tehát a 2800 forintos regisztrációt választjuk, de az AR01-et válasszuk akkor, hogyha az illető nem kéri a kézikönyvet, és jogosult rá, visszamegyünk a megrendelő fülre, tehát AR01, tehát akciós R01, akciós regisztráció, ilyenkor csak 5 forint, azért itt a darabot írjuk be, és ezzel fog is számolni akkor a táblázat. Tehát egy akciós regisztráció így néz ki. Az illető még további terméket vásárolhat, hogy eléri a 100 pontot, 20 pontértékben mondjuk mit tud még választani. Itt ki tudja nézni az illető saját maga, hogy 10 pontos termékek, 23 pontos termékek, az L-karnitén 20 pont kereken, a Tiens Fizzit F32, népszerű nagyon, és már is, ugye már beírjuk a darabszámot is,
elérte a 100 pontot, akkor az akciós termékekből választhat mondjuk még így novemberben, de hogyha megnézzük, hogy mit kell még választani hozzá, természetesen a karácsonyi akciókat, akkor így érdemes már ezt is megnézni. 125 ponttól kezdődik igazából az első kategória, tehát érdemes akkor arra felkerekíteni, és akkor karkötőt választhat majd 80%-os, 70%-os áron, azaz 30% kedvezménnyel. Hát akkor ide még kell 24 pont, tehát ezzel így szépen el lehet úgymond játszani. Egy spirulina még pont befér, A13, spirulina, leírjuk a darabszámot is, 125, és akkor már jöhet az akciós karkötő, megnézzük az árlistában a kódját. Akciós karkötő, férfi vagy női változat, kétfajta, az AQ45-ös, nézzük, bemásolással is működik. Így van. Kicsit akkor csúnyább lesz, de a lényeg az, hogy így is számol. Tehát darabszám mindenhol legyen, itt pontértéket, összforintot számoljon, mert akkor fogjuk látni a végösszeget. Tehát egy új belépő egy ilyen akciós csomaggal 50.685 forintot fog vásárolni.